Tisztelt egybegyűltek, harcos társak, ellenállók! Tisztelt oltatlan és oltatlan honfitársaim! Sok szeretettel és nagy tisztelettel köszöntöm én is Önöket, a legbátrabbakat. Köszöntésem nem elszólás volt, hiszen a kormány egyértelműsítette a minap, hogy nincs olyan, hogy oltott és oltatlan, csak oltatlan létezik. Ennek a csoportnak viszont két fajtája van, a megtévesztett és az ellenálló. Az ellenálló kitartott, nem engedett a kényszerítésnek és a zsarolásnak, a megtévesztett pedig elfogadta a hatalom játékszabályait és a beígért védettség a kiváltságok érdekében, vagy a kormány propagandának felülve felvette a játékba beugrónak számító két vakcinát. Tette ezt meggyőződésből, a rázódított fals információk okozta félelméből, a családi béke megőrzése érdekében, az egyre fokozódó nyomás hatására, vagy csak a könnyebb, szabadabb utat választva, teljesen mindegy. Nem ért el vele semmit, hiszen védelmet nem nyert vele, mivel már nem is titkolják, hogy a kórházakban lévők fele oltott, jogaikat pedig épp úgy korlátozni fogják a jövőben, akár csak az ellenálló oltatlanokét. A képlet egyszerű. A hatalom két táborra bontja a társadalmat, az egyiknek kiváltságokat ad, a másiknak pedig a bűn jelképélő szolgáló skarlát betűt akasztja a nyakába. Ezt a betűt jelenleg még nem kell hordani, és még nem is égették belénk, de égetően minden eszközzel igyekeznek a társadalomból kitaszítattá degradálni mindenkit, mindenkit, aki ellenszegül, és nem fogadja el az újabbnál újabb játékszabályokat. És aki azt gondolja, hogy ennek a rémálomnak egyszer csak vége lesz magától, aki azt gondolja, hogy ezzel egyszer le fognak állni, az óriási téved. Hiszen mára nyilvánvaló, hogy nem a vírus elleni védelem, hanem csak is a vakcina felvétele a lényeg. És hogy hogyan jutottunk el odáig, hogy ezt már nem is rejtik véka alá? Úgy, hogy a többség folyamatosan végrehajtotta azokat az ukászokat, amiket parancsba kapott. Maszkot húzott, holott tudta, hogy nem sok értelme van. Elfogadta a lezárásokat, melynek hatására sok vállalkozás ment tönkre, és teljesen értelmetlen is volt, mert az extra profitra szert tevő multikra, ahol tömegek tobzódtak, nem vonatkoztak a szigorítások. Szó nélkül tűrte, hogy az árak drasztikus emelésével sokakat a létbizonytalanság szélére sodorjanak. Tűrte, hogy sokak számára elérhetetlenné váljon az egészségügyi szolgáltatás, sokak már nem élték meg, hogy ellássák őket. Felvette a neki szánt oltását, melytől valamilyen védettséget remélt, aztán annak az emlékeztetőjét is. És ugyanúgy megbetegedett, ugyanúgy fertőzött, ugyanúgy karanténba került, ugyanúgy teszteltetni járt, maszkot hordott utána is, az oltások mellékhatásaira pedig már ki sem térnék, olyan hosszú a sor. Nos, ez a Covid kórtörténet rövid összefoglalója. Eddig. Ugyanis beszédes, hogy ugyanaznap, amikor a magyar kormány bejelentette, hogy eltörli több millió ember védettségi igazolását, aznap az Európai Gyógyszerügynökség kiadott állásfoglalása szerint mégsem jó dolog a folyamatos oltakozás, s veszélyt rejt magában, mivel az nem fog immunválaszt kiváltani, az immunrendszert pedig teljesen legyengíti. Ezáltal védtelenné teszi az embereket mindenféle betegség ellen. A magyar kormányhoz viszont úgy látszik, hogy nem jutott el a hír. Ők most azt üzenték több millió kétszer beoltott honfitársunknak, hogy az az oltás, ami szerintük, ami a magyar kormány szerint működik, és az a védelem, melyet a betegségen való áteséssel szerzett meg valaki, az február 15-től semmit nem ér.
S ezt mi egy páron már régen tudtuk, s mondtuk, hiszen a bizonyítékok itt vannak a szemünk előtt. Sokan azt mondták, hogy ezek csak fikciókon alapuló konteók, összeesküvés elméletek, de mára mind összefüggés elméletté vált, mára mind kézzelfogható valóság. A láncreakció beindult. Először csak az egészségügyben dolgozóknak tették kötelezővé a kétoltás felvételét, aztán az önkormányzatok és a munkáltatók jogkörébe helyezték, hogy a munkavállalói számára kötelezővé tegyék az oltást, majd az állami dolgozók következtek, eközben a gyerekek oltása is beindult, majd az egészségügyben a harmadik oltás is kötelezővé vált, most pedig mindenki másra is rá akarják azt erőltetni. Aki nyitott szemmel járt, s nem ült fel a kormány szakadék felé szágódó propaganda szerelvényére, az jól láthatta, hogyan eszkalálódik a folyamat, melynek messze nincs még vége. Illetve addig nincsen vége, amíg mi véget nem vetünk neki. A kormány bejelentésének értelmében ugyanis fordult az arány, s újra az oltatlanok tábora lett népesebb, s ha nem akarunk semmi, se a gyerekeink életünk végéig oltakozni, és egy totális Covid-diktatúrában élni, akkor most jött el az idő. Most kell erősnek lennünk, most kell kiállnunk magunkért, egymásért, embertársainkért, gyerekeinkért és a jövőnkért. El kell engednünk a mások iránt érzett közönyt, az egyén önzőségét, a magunk biztonságát, az aggályainkat és a félelmeinket. A kényelmünket, a komfort zónánkat, hiszen látható, hogy ezekre alapozva szinte bármit rá lehet kényszeríteni az emberekre, és ha ezeket nem tudjuk elengedni, akkor a folyamat vége láthatatlan. Csak rajtunk áll, hogy milyen életet szeretnénk élni, hogy mit szeretnénk utódul hagyni az emberiségnek, hogy milyen sorsot szánunk a magyar népnek. A kormány szerint Magyarország előre megy, nem hátra. Ha viszont mi kicsit hátra nézünk a saját történelmünk folyamán, akkor láthatjuk, hogy nincs új a nap alatt, hogy volt már ez szlogen 1946-ban is, csak akkor Rákosi Mátyás használta, aki kísértetiesen hasonlóan akkor jelentette ezt ki, amikor épp egy kommunista diktatúrába vezette az országot. Mi viszont nem kérünk se kommunista, se covidista diktatúrát. Mi követeljük országunk, népünk szabadságát, és egyedüli politikai pártként mindent meg fogunk tenni ennek érdekében. A baloldali ellenzék ugyanis már most globalista érdekeket képvisel velünk szemben, a magyar kormány pedig szintén nem a magyarok érdekeit képviseli, hanem szolgalelkűen azokét, akik ezt a ragályt ránk akarják kényszeríteni. Ugyanis nem a magyarok érdeke, hogy tovább növekedjen az eddig is csillagászatira rúgó államadóság, nem a mi érdekünk, hogy eladósítsák a következő generációt is, hogy működésképtelen legyen az ország, hogy magyar emberek tömegeit taszítsa kilátástalan helyzetbe a saját kormánya. Nem a magyarok érdeke, hogy nyugdíj előtt álló, munkában megőszülő és megfáradt embereket tegyenek az utcára, csak azért, mert nem hajlandóak beoltatni magukat. Nem a magyarok érdeke, hogy fiatal családokat tegyenek egy életre tönkre, csak azért, mert bíznak az immunrendszerükben, mert nem akarnak oltakozni, és ezért elveszíthetik a munkahelyéket, vagy a sok esetben hitelből szerzett otthonaikat. Nem a magyarok érdeke, hogy a hivatásuknak élő, a hazájukra felesküdő, sokszor védettséggel rendelkező, hiány szakmákban dolgozó embereket csak azért rúgják ki, mert köszönik szépen, jól vannak.
Nem a magyarok érdeke, hogy beoltsák a jövő nemzedékét egy kísérleti szerrel, melynek nem ismert a közép és hosszú távú hatása, miközben a vírus szinte 100%-ban veszélytelen rájuk nézve. És az sem a magyarok érdeke, hogy egy ellentmondásoktól hemzsegő, erőltetett, siettetett járványkezelésnek hazudott intézkedéssel hazánkban bárkit is kötelező jelleggel beoltsanak. Tanuljunk a többi európai nemzet kárára bevezetett, vagy bevezetni kívánt intézkedésekből, s ne hagyjuk, hogy a kötelező oltás terve egyáltalán felmerülhessen. Hogy az oltatlanokat terrorizálják, egyelőre csak házi őrizetbe, de bezárják, hogy a vakcinált elutasítókat pénzbírsággal sújthassák, csak azért, mert egészségesek. Ne hagyjuk, mert nem hagyhatjuk, mert a magyar valójában nem egy birka nép, csak azzá züllesztették. Te mindannyiunkban ott szunnyad legbelül a bárány bőrbe bújtatott farkas. A mi nemzetünk, Attila, a négy égtáj urának nemzete. A mi földünk, a Szent Korona országa, a mi védelmezünk, boldogasszony anyánk, régi nagy pátrónánk. A mi országunk, a mi hazánk. A mi hazánk az egyetlen sorsfordító, ha pedig Isten velünk, ki ellenünk. Győzelemre fel, adjad az Isten, szebb jövőt!